Nettanár, maradj kíváncsi, és fedezd fel a világ csodáit! Létezik-e a tér és az idő valójában? A hurokgravitáció forradalmi válasza. Miért nem fér össze a kvantumelmélet és a relativitás? Üdvözöllek a Nettanár csatornán! A mai napon a kvantumgravitáció legnagyobb kihívásáról fogunk beszélni. Miért nem tudja a modern fizika összeegyeztetni a kvantumelméletet és az általános relativitást? Kérlek, tarts velem, utána pedig beszélgessünk róla a komment szekcióban. Képzelj el egy építményt, amelynek az egyik szárnya ultramodern üvegpalota, a másik pedig egy masszív kővár. Mindkettő bámulatos mérnöki teljesítmény, de az illesztés a kettő között recseg-ropog. Nos, ez a fizika jelenlegi helyzete. Az üvegpalota a kvantumelmélet, amely hihetetlen precizitással írja le az atomokat, részecskéket, sőt a lézerek és számítógépek működését is. A kővár Einstein általános relativitás elmélete, amely megmagyarázza a gravitációt, a galaxisok mozgását és az univerzum tágulását. Külön-külön zseniálisak, együtt viszont nem működnek. A probléma mélyen gyökerezik abban, hogy ezek az elméletek a világ két teljesen különböző arcát mutatják meg. A kvantumelmélet valósága széttartó, valószínűségi és diszkrét. A részecskék egyszerre lehetnek több helyen, és események csak bizonyos valószínűséggel történnek meg. Az általános relativitás viszont determinisztikus, folytonos, és a téridő görbületét tekinti a gravitáció forrásának. És most jön a poén, a kvantummechanika úgy működik, mintha a tér és az idő rögzített háttér lenne, mint egy színpad, ahol a részecskék előadják a darabot. De Einstein szerint ez a színpad maga is színész. A téridő nem csak háttér, hanem maga is dinamikusan változik. A gravitáció nem egy erő a téridőben, hanem maga a téridő. Ez a kettőség tarthatatlan, ha az univerzum legszélsőségesebb körülményeit akarjuk leírni. Képzelj el egy fekete lyukat. Ott a gravitáció annyira erős, hogy a téridő torzul, sőt, leszakad. Vagy gondolj vissza az ősrobbanásra, az univerzum születése pillanatára, ahol minden anyag és energia egyetlen pontra sűrűsödött. Ilyen helyzetekben egyszerre kellene kvantumos módon és görbült téridőben számolnunk, de jelenleg nincs olyan elméletünk, ami ezt konzisztensen tudná kezelni. A fizikusok évtizedek óta próbálják összehozni a két elméletet. Két fő irányzat van. Az egyik a Húr-elmélet, amely azt állítja, hogy az elemi részecskék nem pontszerűek, hanem apró rezgő húrok. A másik pedig a hurok kvantumgravitáció, amely azt mondja, ne erőltessük a régi téridő fogalmat, hanem magát a teret és az időt is kvantumos objektumként kezeljük, amelyek építőkövei diszkrétek, mint a Lego kockák. Rovelli szerint, akinek gondolatait most követjük, a fizika jelenlegi állapota hasonlít egy félig befejezett forradalomhoz. Az 1900-as évek elején két elképesztő áttörést értünk el, a kvantummechanikát és az általános relativitást. De ez a kettős győzelem megosztotta a fizikai világképet. A két elmélet gyökeresen különböző kiindulópontból született, különböző nyelven beszél, és nem illeszkednek egymáshoz. A forradalom tehát félbe maradt. És itt jön be a képbe a kvantumgravitáció, mint az a lehetséges zárókő, amely ezt a kettősséget egységbe foglalhatja. Nem pusztán technikai feladat. Ez nem csak arról szól, hogy hogyan számoljuk ki két gravitonnak nevezett részecske ütközését. Ez egy filozófiai kihívás. Újra kell gondolnunk az idő, a tér, az anyag, a valószínűség, sőt maga a valóság fogalmát. Vajon hogyan néz ki egy világ, ahol nincs klasszikus értelemben vett idő? Mit jelent az, hogy maga a tér is csak valószínűségi állapotban létezik? És ha az univerzum alapja kvantált téridő, akkor mi történik az olyan fogalmakkal, mint esemény, ok vagy kauzalitás?
Ez az a világ, amelyet a kvantumgravitáció kutatói próbálnak feltérképezni. És egyre több jel utal arra, hogy a válaszok nem valahol kint vannak, hanem épp az általunk ismert elméletekben. Csak máshogyan kell őket értelmezni. A kérdés tehát nem az, hogy össze lehet-e fésülni a kvantumelméletet és a relativitást, hanem az, hogy minnit vagyunk hajlandóak elengedni abból, amit a valóságról eddig gondoltunk. Hogyan változtatja meg a tér és idő fogalmát az általános relativitás? Azt hisszük, értjük a teret és az időt, de vajon tényleg? Az általános relativitás elmélet szerint ezek nem is léteznek önmagukban. Nézzük meg, mit jelent ez valójában. A newtoni fizika világában a tér olyan, mint egy üres doboz, amibe belerakjuk a dolgokat. Az idő pedig egy független metronóm, ami a háttérben ketyeg, függetlenül attól, mi történik benne. Ez az intuíció annyira mélyen belénk ivódott, hogy még a modern, digitális kor emberének gondolkodását is áthatja. Pedig Einstein egy egész univerzumot borított fel ezzel az egyszerű kijelentéssel. A tér és az idő nem különálló színpad, hanem a fizikai világ résztvevői. Az általános relativitás elmélet azt állítja, maga a téridő is dinamikus, változó, sőt anyagszerű. A gravitáció nem egy erő, ahogy azt Newton elképzelte, hanem a téridő görbülete, amelyet az anyag jelenléte hoz létre. A híres egyenlet, amely ezt leírja, amit persze most nem idézünk, hogy a gépi felolvasó se akassza meg magát, tulajdonképpen ezt mondja ki. Az anyag megmondja a téridőnek, hogyan görbüljön, a téridő pedig megmondja az anyagnak, hogyan mozogjon. Ez már önmagában is elég meredek elképzelés, de még tovább megyünk. Ha a téridő nem csak egy passzív háttér, hanem maga is változó anyag, akkor el kell fogadnunk, hogy nincs abszolút hely és idő. Csak események és azok viszonya létezik. És itt kezdődik a fizika filozófiai forradalma. Gondolj bele, mit jelent az, hogy egy tárgy itt van és most? Ha a téridő maga is csak egy másik fizikai mező, akkor ezek a fogalmaink csak viszonyítás kérdései. Nincs abszolút itt vagy most. Ez nem költői túlzás, hanem a gravitációval kapcsolatos mérésekben már számtalanszor igazolt tény. Einstein még azt is felismerte, hogy a tér és az idő nem csak relatívak, hanem egymásba fonódnak. Egy gravitációs térben az idő lassabban telik, mint egy gyengék térben. Ezt ma már például a globális helymeghatározó rendszer működéséhez is figyelembe kell venni. Ha nem számolnánk vele, a navigációd naponta több kilométerrel csúszna el. De ennél is mélyebb a változás. A fizikai valóság Einstein szerint nem térből és időből áll, hanem egyetlen, összefonódott, négydimenziós téridőből. A különbség nem csak szóhasználat. Míg a klasszikus tér háromdimenziós és az idő lineárisan halad mellette, az általános relativitásban mindez egy közös struktúrává válik, amely maga is része az univerzum dinamikájának. És itt jön a következő forradalmi felismerés. Az események helye és ideje nem abszolút, hanem az anyag és energia eloszlásától függően változhat. Egy távoli galaxisból érkező foton más pályát fut be, ha egy tömegív meggörbíti a teret. Nem azért, mert valami elhajlítja azt, hanem mert maga a téridő másként néz ki ott. Az általános relativitás tehát újra definiálja az egész fizikai keretrendszert. A korábban stabilnak hitt fogalmak, mint a távolság, időtartam, mozgás, egy sokkal összetettebb, viszonylagos világban válnak értelmezhetővé. A téridő nem csak színpad, hanem szereplő is. Olyan, mint egy táncos, aki nem csak a színpadon mozog, hanem maga is alakítja a táncteret. Sőt, Einstein még tovább ment. Azt állította, hogy a természet alapvető törvényei nem függhetnek attól, milyen koordinátorrendszerben írjuk le őket. Ez a híres általános kovariancia elve, ami szerint a fizika nem csak akkor igaz, ha egy jó megfigyelő nézi, hanem mindig minden koordinátában. A törvényeknek tehát formailag is invariánsnak kell lenniük minden ábrázolásban. Ez a nézet
amely elsőre csak matematikai precizitásnak tűnik, valójában mély fizikai tartalommal bír. Azt üzeni, a természet nem valami láthatatlan abszolútum szerint működik, hanem csak és kizárólag a megfigyelések viszonyrendszere határozza meg, mi a valóság. A téridő, bármennyire is szeretnénk másként gondolni, nem valami ott kint létező, hanem az események közti viszonyok rendszere. Ezzel Einstein nem csak a newtoni világkép alappillérét döntötte meg, hanem valójában felkínált egy kulcsot a kvantumgravitációhoz is. Ha a téridő nem háttér, hanem maga is résztvevő, akkor logikus lépés azt feltételezni, hogy a téridőnek is kvantumos tulajdonságai vannak, hogy kvantumállapotba kerülhet, szuperpozícióban lehet, vagy akár kvantált egységekre bomolhat. A kérdés tehát nem az, hogy létezik-e tér és idő, hanem az, hogy hogyan jönnek létre ezek a fogalmak a kvantumgravitáció mélyebb valóságából. Az általános relativitás nem csak gravitáció elmélet, hanem a világ szerkezetéről szóló, mély és zavarba ejtően szép vízió. És ez a vízió ma is formálja, hogyan gondolkodunk a valóságról. Mit jelent az idő nélküli fizika? Lehet-e a világot leírni időfogalma nélkül? És ha igen, mit jelent ez ránk? Emberekre nézve. Álljunk meg egy pillanatra, hunjuk be a szemünket, és próbáljuk elképzelni, hogy nincs idő. Nincs ma, nincs holnap, nincs múlt, és nem várjuk a következő pillanatot. Furcsa, ugye? Mintha kiúznánk a szőnyeget az egész gondolkodásunk alól. Pedig a kvantumgravitáció kutatása során egyre világosabbá válik. Az idő úgy, ahogy megszoktuk, nem létezik a világ legmélyebb szintjén. A klasszikus fizika még nagyon is időfüggő volt. Newton szerint az idő abszolút, mindenütt egyformán halad, függetlenül attól, hogy mi történik a világban. A kvantummechanikában viszont az idő már nem egy univerzális metronóm, hanem inkább egy külső változó. Minden dinamikai fejlődést hozzámérünk, de nem része magának a rendszernek. Az általános relativitás pedig egyenesen odáig megy, hogy azt mondja, az idő nem abszolút, hanem a gravitáció és a mozgás függvénye. De mi van, ha tovább visszafejtjük a dolgokat? Mi van, ha a világ legmélyebb szintjén egyszerűen nincs idő? Carlo Rovelli szerint pontosan erről van szó. Amikor a téridő maga is kvantumállapotokban van, például egy fekete lyuk belsejében vagy az ősrobbanás pillanatában, akkor az idő, mint egységes és mérhető fogalom értelmét veszti. Ehelyett új fogalmakat kell bevezetnünk. Ilyen például a részleges megfigyelhető, angolul partial observable, ami nem önmagában hordoz fizikai információt, hanem csak akkor, ha egy másik részleges megfigyelhetőhöz viszonyítjuk. A klasszikus példánk nem azt kérdezzük, hogy mennyi az idő, hanem hogy mennyi az idő, amikor az inga épp középen van. Az idő nélküli fizika szerint tehát a világ nem egy történet, ami egy idővonalon halad előre, hanem egy kapcsolathálózat. A dolgok nem azért történnek, mert múltból jövünk a jövő felé, hanem mert különféle állapotok között megfigyelhető viszonyok vannak. És ezek a viszonyok azok, amiket mi időnek értelmezünk, csak épp nem létezik mögöttük semmiféle objektív óra. Ez olyan, mintha egy filmszalagját szétszednénk képkockákra. A történetet csak akkor látjuk, ha végignézzük a képeket egymás után. De a fizika mélyén ezek a képkockák egyidejűleg léteznek. A történet, amit mi beléjük látunk, csak az emberi elme terméke. És még egy meglepő csavar, a kvantumgravitáció egyik lehetséges értelmezése szerint a teljes univerzum állapota időn kívüli lehet. Azaz egyetlen kvantumállapot írja le, amiben minden időszelet már benne van. Mi emberek ebben a struktúrában úgy észleljük magunkat, mint akik egy pillanatban vannak, de ez az érzés is csak a memóriánkból és a fizikai kapcsolatokból ered. Rovelli még tovább megy. Azt mondja, hogy az idő lehet, hogy csak statisztikai illúzió. Ahogy a hőmérséklet sem létezik egyetlen molekula szintjén, hanem csak sok részecske átlagos mozgásából adódik, úgy az idő is lehet,
hogy csak sokszereplős rendszerben jelenik meg. Ott, ahol bonyolult viszonyok, energiacsere, kölcsönhatások vannak, ott jelenik meg az, amit mi időnek érzünk. És ahol ezek eltűnnek, ott eltűnik az idő is. Mit jelent ez ránk nézve? Azt, hogy amit mi a valóság egyik legalapvetőbb összetevőjének érzékelünk, az időt, az valójában másodlagos jelenség. Az idő nem van, hanem keletkezik. Ez persze nem azt jelenti, hogy holnaptól ne állítsuk be az ébresztőt, vagy ne kérjük ki a vonatmenetrendet. A mi világunkban az idő működik, és amíg makroszkopikus skálán mozgunk, addig ezt a keretet nem is kérdőjelezi meg semmi. De ha valóban meg akarjuk érteni a világegyetem legmélyebb szintjét, a fekete lyukak belsejét, az ősrobbanás előtti állapotokat, vagy a kvantumgravitáció törvényeit, akkor el kell engednünk az időt, mint egy régi, szeretett térképet, ami egykor segített tájékozódni, de most már nem elég részletes. A világ nem egy idővonal, a világ egy hálózat, egy végtelen számú viszonyrendszer, amelyben a mikor helyett a mihez képest válik alapvetővé. És ez nem csak fizika, ez filozófia is. Egy új kép a valóságról, amelyben mi magunk sem vagyunk többek, mint egy-egy viszony két csomópontja. És mégis ebben a viszonylagos világban is ott a szabadság, a felfedezés, a jelentés. Csak nem az időben, hanem a kapcsolatokban. Hogyan lehet kvantummechanikát háttér nélkül elképzelni? Ha nincs fix tér és idő, mire épül akkor maga a kvantumelmélet? A kvantummechanika klasszikus változatát úgy ismerjük, mint egy időben fejlődő hullámfüggvényt. A Schrödinger egyenletet tanítják középiskolától az egyetemig, sőt, még a popkultúrában is utalnak rá. A részecske egyszerre több helyen van, a mérés összeomlasztja a valószínűséget. De mi van akkor, ha az egész világ, amiben ezek a dolgok megtörténnek, maga is csak egy kvantált mező, tér és idő nélkül? Carlo Rovelli egyik legmerészebb állítása, hogy a kvantummechanika akkor is működik, ha teljesen elengedjük a tér és idő klasszikus fogalmát. Itt jön be a képbe a háttérfüggetlenség elve. Az a követelmény, hogy az elmélet ne függjön semmilyen rögzített téridő háttértől. Márpedig a legtöbb kvantumelméleti formalizmus, beleértve a részecske fizikát. Az atommodellt és a kvantummező elméletet mind feltételezi, hogy a dolgok egy adott téridőn belül játszódnak le. De mi van, ha maga a téridő nem egy színpad, hanem szereplő? Ha a téridő kvantált, akkor nem lehet rátenni egy kvantumelméletet, mint egy filmet a vászonra. Mert maga a vászon is része a filmnek. Ezért a kvantumgravitációban teljesen új eljárásra van szükség. Itt nem a hullámfüggvény fejlődését vizsgáljuk egy külső időparaméter mentén, hanem a különféle mért mennyiségek közti kapcsolatok valószínűségét keressük. A fizikai állapotokat nem egy időben létező pillanatként írjuk le, hanem úgynevezett határfeltételek között vizsgáljuk, mintha nem az számítana, hogyan zajlik a folyamat, hanem az, milyen be- és kiállapotok között történik valami. Ez az elképzelés sokkal közelebb áll a Feynman-féle útintegrál elvhez, ahol az események közötti lehetséges utak összeadásából kapjuk meg a valószínűséget. De Rovelli még ezen is túlmegy. Ő azt mondja, hogy maga az evolúció is csak viszonylagos. Nem az időben zajló változás a lényeg, hanem a viszony a különböző mért értékek között. Ez a nézet neve relációs kvantummechanika. A relációs értelmezés szerint nincsenek abszolút állapotok. Minden fizikai állapot csak viszonylagosan értelmezhető egy másik rendszerhez képest. Nincs univerzális hullámfüggvény, amely leírná a világot. Van viszont egy hálózat, amelyben különböző rendszerek látják egymást különböző állapotokban. Olyan ez, mintha a fizikai világ egy végtelen számú szemüvegen keresztül lenne értelmezve, és nincs központi szemszög. Ez nem csupán filozófiai furcsaság, hanem mély fizikai szükségszerűség.
Ugyanis, ha nincs háttértéridő, akkor nem lehet elválasztani a megfigyelőt a megfigyelt rendszertől. Minden kölcsönhatás egyben mérés is, és minden mérés egy másik rendszerrel való kapcsolat. Az univerzum tehát nem egy nagy gépezet, ami objektíven zakatol, hanem egy dinamikus, kvantált viszonyrendszer, amelyben a valóság mindig a kapcsolatokból keletkezik. Ez az újfajta kvantumelmélet már nem az energiaszintek, részecskepályák vagy hullámfüggvények klasszikus világát mutatja, hanem egy sokkal általánosabb struktúrát. Egy olyan világot, amelyben nincs közös idő, nincs abszolút tér, és mégis van előrejelezhetőség, de csak bizonyos valószínűségi kapcsolatok szintjén. És igen, ez felforgatja mindazt, amit a gimnáziumi fizikakönyvekből tanultunk. De pont ez a tudomány szépsége, hogy hajlandó elengedni a régi gondolatokat, ha új tapasztalatok és új elméletek ezt kívánják. A kvantumgravitáció nem tagadja a kvantummechanikát. Épp ellenkezőleg kiterjeszti azt egy új téridő nélküli világra, ahol már nem a mikor és hol a kérdés, hanem az, hogy minivel van kapcsolatban. Képzeljük el ezt úgy, mint egy zenenűvet, amelyet nem időrendben hallgatunk, hanem egyszerre látunk minden hangjegyet a kottán. A dallam nem az időtől függ, hanem attól, hogy milyen viszonyban állnak egymással a hangok. Ugyanígy a kvantumgravitáció is egy olyan világképet rajzol fel, amelyben a valóság nem időben történik, hanem szerkezetként egyszerre van jelen. És ez a struktúra maga a világ. Hogyan épül fel a tér kvantumszinten? Spin-hálózatok. Ha a téridő nem folytonos, hanem kvantált, akkor miből áll a tér? És hogyan képzeljük el egyáltalán egy ilyen világ szerkezetét? A klasszikus elképzelés szerint a tér egy sima, folytonos dolog, mint egy végtelen gumilap, amit meg lehet hajlítani, görbíteni, de aminek mindig van valamilyen geometriája. Ezen mozognak az objektumok, mint egy játékszőnyegen a kisautók. De ha elfogadjuk, hogy maga a téridő is kvantumos természetű, akkor ennek a gumilapnak is meg kell szakadnia valahol. Nem lehet végtelenül osztható. Kell lennie legkisebb térdarabkáknak, amelyekből a világ épül. Carlo Rovelli-Hurok kvantumgravitációja szerint a tér legmélyebb szintjén nem folytonos háttér, hanem apró, diszkrét elemek hálózata. Ezeket nevezzük spin-hálózatoknak. Olyan ez, mint egy Lego világ. Távolról nézve sima és összefüggő, de közelről nézve apró blokkokból áll. Csak hogy ezek a blokkok nem fizikai objektumok a megszokott értelemben, hanem kvantumállapotok. Pontosabban a tér kvantumállapotainak ábrázolásai. De mi is az a spin-hálózat? Először is felejtsük el a tér klasszikus koordinátáit. Itt nincs szükség X, Y és Z tengelyekre. Nincs háttér, amire rárajzoljuk az objektumokat. A spin-hálózat maga a tér. Egy grafikus hálózat csomópontokból, ezek a kvantált térdarabkák csúcsai, és élekből áll, amelyek ezek között a csomópontok között feszülnek. Minden élhez egy szám, spin, tartozik, ami nem más, mint a tér kvantumgeometriájának egyfajta mértéke. Ez jelzi például, hogy mekkora felület húzódik két térdarabka között. A csomópontok, amelyekhez több él is kapcsolódik, a kvantált térfogatok helyei. Az él, azaz a kapcsolat két csomópont között, pedig azt mutatja meg, hogy milyen módon kapcsolódik két ilyen térdarabka egymáshoz. Képzeld el úgy, mint egy 3D-s hálót, ahol a csomópontok a kis buborékok, az élek pedig a köztük feszülő membránok, csak hogy ezek a struktúrák nem háromdimenziós térben lebegnek. Ők maguk alkotják a háromdimenziós teret. És miért spin? Mert az élhez rendelt szám valójában a kvantummechanikából jól ismert spin szám, például egy fél, egy, háromnegyed, stb. Ezek a számok tulajdonképpen az SU2 csoport irreducibilis reprezentációi. Ez a matematikai nyelv mondja meg, hogy egy adott él mekkora kvantált felületet jelent. Így jön létre a kvantált geometria. Nem folytonos hosszúságokból és felületekből, hanem diszkrét spin értékekből.
Ez a koncepció nem pusztán matematikai ötlet, hanem konkrét eredményekhez vezet. A hurok kvantumgravitáció képes megadni azokat az operátorokat, amelyekkel a felület vagy térfogat értékét ki lehet számítani egy spinhálózat adott állapotára. És a meglepő válasz, ezek az értékek kvantáltak. Nem lehet akármekkora egy felület, hanem csak bizonyos kvantum értékeket vehet fel. Pontosan úgy, ahogy az elektron energiája sem lehet bármilyen, csak meghatározott szintek között válthat. Ez azt jelenti, hogy a tér is granularizálódik, van egy legkisebb egység, aminél kisebb már nem létezik. Ez az úgynevezett Planck méret, ami körülbelül 10⁻33 centiméter. Ilyen léptékben a tér már nem sima, hanem hálós, szemcsés és kvantált. Fontos hangsúlyozni, hogy ezek az állapotok nem egy valóságos hálót jelentenek, amit ki lehetne vetíteni egy térképre. A spinhálózat maga nem térben van, ő maga a tér. A klasszikus értelemben vett távolság, méret, forma csak akkor jelenik meg, ha sok-sok ilyen kvantumállapot együttese viszonylagosan kiegyenlítődik. Akkor látjuk azt, amit mi folytonos térnek érzékelünk. Képzeljük el úgy, mintha egy nagy felbontású képet néznénk. Távolról teljesen sima, folyamatos színátmeneteket látunk, de ha nagyon közel megyünk, pixeleket látunk. A Hurok kvantumgravitáció szerint a tér ilyen. A klasszikus világban úgy tűnik, hogy a tér folytonos, de a kvantum szinten a tér is pixelekből áll. Csak hogy ezek a pixelek nem négyzetrácsosak, hanem kvantumhálózatokként viselkednek. És ez nem csak szép gondolat, hanem fizikai tartalommal bíró állítás. A spinhálózatok képesek megjósolni, hogy mekkora egy adott térdarabkának az entrópiája, vagy hogy milyen módon kvantálódnak a fekete lyukak horizontjai. Sőt, egyesek szerint a spinhálózatok segítenek megérteni az univerzum infláció előtti állapotát is. A kérdés tehát nem az, hogy hol van a tér, hanem az, hogy hogyan jön létre a tér ezekből az alapvető kvantumkapcsolatokból. A spinhálózatok forradalma nem csupán új eszköz a fizika számára, hanem új világnézet is. A valóság nem szilárd alapokon nyugszik, hanem kölcsönös viszonyok dinamikus hálózatából áll. A tér tehát nem egy befogadó edény, hanem maga is résztvevő. És a kvantumgravitáció szerint ez a résztvevő minden egyes kis darabjában egészen pontosan meghatározható kvantumállapot. Nem kevésbé konkrét, mint egy atom vagy egy foton, csak épp nem valami benn lévő, hanem maga a benn. A tér a legvégén nem valami, ami van, hanem valami, ami összeköt. És ez a kötés spinhálózatok formájában maga a kvantált univerzum. Hogyan határozható meg térfogat, felület kvantált elméletben? Milyen mértékegysége van egy kvantált felületnek? És hogyan számoljuk ki, mekkora egy darabka tér a kvantumgravitációban? A klasszikus geometriában, ha tudjuk egy test alakját, könnyedén kiszámolhatjuk a térfogatát és a felületét. Egy kocka, oldal a köbön, egy gönd, 4/3 pi r a köbön. De ezek a képletek mind azon alapulnak, hogy a tér folytonos, hogy sima, felosztható, és bármilyen kis részét meg tudjuk mérni. A kvantumgravitáció, különösen a Hurok kvantumgravitáció egészen másképp látja ezt. Rovelli szerint a tér szerkezete nem folytonos, hanem kvantált, és ezzel együtt a felületek és térfogatok is csak bizonyos diszkrét értékeket vehetnek fel. Mint a pénzérmék. Nem létezik 2,37 forintos érme, csak meghatározott címletek vannak. A tér is ilyen módon címletezett. De hogyan működik ez a gyakorlatban? A Hurok kvantumgravitáció központi objektuma a már említett spinhálózat. Ez egy grafikus struktúra, csomópontokból ezek a térdarabkák, és élekből ezek a kapcsolatok közöttük áll. Minden élhez egy spinérték tartozik, ezek S2-es kvantumszámok, például 1,1, 3,1, stb.
Ez a spin érték fogja meghatározni, mekkora kvantált felület húzódik két térdarabka között. Képzeljük el, hogy egy spin hálózat élét átszeli egy gondolatbeli felület. A Hurok kvantumgravitáció egyik nagy eredménye, hogy létezik egy kvantumuoperátor, amelynek saját értékei adják meg a felület lehetséges kvantált értékeit. És ezek az értékek nem folytonosak, hanem adott spin értékek alapján számíthatók. Minél nagyobb a spin, annál nagyobb a kvantált felület. A képlet, amit itt most nem fogunk leírni, mert a géti felolvasás nem barátja a görög betűknek és négyzetgyököknek, lényegében azt mondja, hogy a felület kvantumai a spin nagyságának gyöke szerint nőnek. Vagyis egy élhez tartozó spin érték határozza meg, hogy az él mekkora felülettel járul hozzá a teljes térhez. Ez már önmagában lenyűgöző, a tér mérhetősége nem függ a háttérkoordinátáktól, csak a spin hálózat topológiájától és spin értékeitől. És mi a helyzet a térfogattal? A térfogat kiszámítása már bonyolultabb, de az alapelv ugyanaz. A térfogathoz olyan kvantumuoperátor tartozik, amely a spin hálózat csomópontjaihoz rendel értékeket. Ez az operátor figyelembe veszi az adott csomóponthoz tartozó élek spinjeit és azok geometriai elrendezését. A végeredmény a térfogat is kvantált és csak meghatározott értékeket vehet fel. Nem lehet fél Planck térfogat, csak olyan, amit az elmélet engedélyez. Fontos hangsúlyozni, ezek nem mérések a klasszikus értelemben. Ezek a tér kvantumállapotaihoz tartozó operátorok saját értékei, amelyek akkor jelennek meg, amikor a tér kvantumrendszere valamilyen mérésen megy keresztül. Például, ha anyag halad át rajta, vagy ha gravitációs hullámok torzítják. Ez egy újfajta geometria. Nem euklideszi, nem rimantéri, hanem kvantált. A tér nem csak görbülhet, hanem darabokra is hullhat. És ezek a darabok nem széttörendezett részek, hanem rendezett kvantumállapotokban lévő egységek, amelyek úgy állnak össze, mint valami geometriai DNS lánc. Az is izgalmas, hogy ezek a kvantált felület és térfogatértékek közvetlen kapcsolatban állnak a gravitációs információval. Például egy fekete lyuk horizontja nem csak klasszikus értelemben felület, hanem kvantumgravitációs értelemben is egy spin hálózat élrendszerének eredménye. Az entrópiája, vagyis az információ tartalma pedig közvetlenül a kvantált felület értékek számából adódik. Így a híres Bekenstein-Hawking képlet, ami a fekete lyuk entrópiáját és horizontját kapcsolja össze, egy kvantumgravitációs gráf mögött nyugszik. És ha belegondolunk, mennyire logikus is ez. A klasszikus világban a tér és idő végtelenül osztható volt, de ez matematikai idealizáció. A természet szereti a kvantálást, az energiaszinteket, a töltéseket, a spint. Miért pont a téridő lenne kivétel? A kvantált felület és térfogat operátorok tehát nem csak hogy léteznek, hanem konkrét, számolható jóslatokat adnak. Az elmélet szerint a tér kvantált szerkezete a Planck méret alatt már nem simítható el, és ezzel automatikusan eltűnnek az ultraviola divergenciák, a hagyományos kvantumtérelmélet végtelenei. A kvantált tér megszűri a végtelent, mint egy szita, amin csak a létező kvantumállapotok férnek át. A kérdés már nem az, hogy mekkora egy kockatérfogat, hanem az, hogy mennyi információ fér bele egy kvantált csomópontba. A Hurok kvantumgravitáció válasza szerint csak annyi, amennyit az adott spin konfiguráció megenged. A valóság nem végtelen, hanem véges és strukturált. És a geometria ebben a világban már nem szögmérővel indul, hanem kvantumszámokkal. Mit jelent a kvantumgravitációs dinamika, és van-e benne idő? Ha a tér kvantált hálózatokból áll, hogyan változik ez az állapot? Mi mozog egy olyan világban, ahol maga a téridő is kvantumállapotban van? A fizika szinte minden ága valamilyen változást ír le. A newtoni törvények szerint a testek gyorsulnak, az elektromágneses hullámok terjednek, a
A kvantummechanikában a hullámfüggvény evolvál. A dinamika az, ami megmondja, hogyan lesz valamiből valami más. De hogyan értelmezzük ezt egy olyan világban, ahol a tér és az idő is csak viszonylagos fogalmak, ahol nincs külső idő, amihez képest bármi fejlődne? A Hurok kvantumgravitáció egyik legmélyebb újítása, hogy teljesen újraértelmezi, mi az, hogy dinamika. Mivel a téridő maga is kvantált, és nincs rajta kívüli globális óra, ezért a hagyományos Schrödinger-féle időfejlődés itt nem értelmezhető. Nem tudjuk azt mondani, hogy az állapot t-idő alatt így meg így változik, mert nincs t. A dinamika helyett itt relációk vannak, viszonyok különféle kvantumállapotok között. És a változás nem mást jelent, mint hogy két különböző határállapot, például két spinhálózat között van-e lehetséges átmenet. Azaz van-e rá kvantumgravitációs engedély. A dinamika tehát nem egy időbeli lefolyás, hanem egy valószínűségi térkép a különféle kvantumállapotok között. Ezt a képet formalizálja az úgynevezett spin-foam formalizmus, amely a spin-hálózatok időbeli általánosítása. Képzeljük el, hogy a spin-hálózatok nem csak állapotokat jelentenek, hanem a közöttük lévő átalakulásokat is le lehet írni, mint egy háromdimenziós hálózat négydimenziós nyújtózását. Ezt a nyújtózó mozgóhálót nevezzük spin-foamnak, magyarul spin-hubnak. Egy spin-hub olyan, mintha egy tér kvantumhálóját megsütöttük volna az idővel, de anélkül, hogy magát az időt használnánk. Nem egy háttéridőn halad, hanem önállóan hordozza az evolúciót. A változás nem más, mint a hálózat szerkezeti módosulása, csomópontok összeolvadása, élek újrakapcsolódása, topológiai átrendeződés. De ha nincs háttéridő, akkor hogyan jósolunk bármit? A válasz úgynevezett átmeneti amplitúdókkal. Ezek olyan kvantummechanikai mennyiségek, amelyek megadják annak a valószínűségét, hogy egy adott kvantumgeometriai állapotból egy másik állapot átalakulhat. A dinamika tehát nem azt mondja meg, hogy mi történik idővel, hanem hogy mi lehetséges és mennyire. Ez a szemlélet a kvantummechanikát is mélyen újraértelmezi. A fizikai valóság nem egy konkrét időbeli folyamat, hanem egy hálózat az állapotok között, ahol a kapcsolatok szabályait a kvantumgravitációs dinamika határozza meg. Minden spin-hub egy lehetőség. A világ egy lehetséges története, de nem időbeli értelemben, hanem logikai és topológiai szempontból. Itt tehát nincs szükség óraműidőre. A dinamika az, amit a hálózat engedélyez, és a fizika lényege az, hogy mely struktúrák valósulhatnak meg, milyen átmenetek engedélyezettek, és milyen valószínűséggel. Van ennek bármilyen kapcsolatunkhoz, mi emberekhez? Igen, mert ez a megközelítés a megfigyelőt is újra definiálja. Mivel nincs abszolút idő vagy tér, minden mérés, minden megfigyelés egy másik rendszerhez való kapcsolódás. Az idő fogalma akkor jelenik meg, ha egy bonyolult rendszer, például az emberi agy, kapcsolatba lép egy másik rendszerrel, és nyomot hagy benne. Ezek a nyomok azok, amiket mi emlékezetnek, okozatnak, vagy időbeliségnek hívunk. Rovelli ezt nevezi relációs időnek. Az idő nem alapfogalom, hanem emergens, csak bonyolult rendszerek között értelmezhető. A dinamika tehát nem történik, hanem viszonyul. Ezzel a Hurok kvantumgravitáció egy egészen új nyelvet kínál. Nem történeteket mond el, hanem szerkezeteket ír le. A világ nem egy könyv, amit időrendben kell elolvasni, hanem egy térkép, ahol minden pont kapcsolatban áll más pontokkal, és a jelentés nem a haladásban rejlik, hanem a kapcsolatok rendszerében. És ha ez így van, akkor az idő maga is csak egy illúzió, egy mellékterméke annak, hogy mi hogyan észleljük a világhálót, amelyből a valóság szövődik. A dinamika pedig nem más, mint ez a szövési minta, a valószínűségek ritmusa, amelyből a kozmosz dallama kibomlik, idő nélkül, mégis minden változás magját hordozva. Alkalmazható-e ez fekete lyukaknál és az ősrobbanásnál?
Hogyan vizsgálhatjuk a világ peremén a kvantált téridőt? A kvantumgravitáció egyik legfontosabb ígérete, hogy választ ad a fizika legszélsőségesebb jelenségeire. Amikor a téridő görbülete végtelenbe hajlik, például egy fekete lyuk belsejében vagy az ősrobbanás pillanatában, a klasszikus elméletek, mint az általános relativitás elbuknak. Ott már nem lehet tovább extrapolálni a téridő geometriáját. Ott valami más történik, és itt lép be a kvantumgravitáció, különösen a Hurok kvantumgravitáció. Vegyük először a fekete lyukakat. Ezek a kozmikus objektumok annyira sűrűek, hogy semmi, még a fény sem képes elhagyni a belsejüket. Az általános relativitás szerint a fekete lyuk közepén úgynevezett szingularitás található. Egy olyan pont, ahol a téridő görbülete végtelenné válik. Ez viszont nem csak matematikailag ronda, de fizikailag is gyanús. A természet nem szereti a végteleneket. A Hurok kvantumgravitáció szerint azonban a szingularitás nem létezik, vagy legalábbis nem úgy, ahogyan a klasszikus elmélet képzeli. Mivel a tér kvantált, a téridő nem képes tetszőlegesen zsugorodni. Létezik egy minimális térfogategység. Ez a kvantumgravitációs gát megakadályozza, hogy a fekete lyuk belseje valódi szingularitássá váljon. Ahelyett, hogy egy pontba omlana össze minden, a tér valamilyen kvantumhabos szerkezetet vesz fel. Vannak olyan modellek, amelyek szerint a fekete lyuk nem is a semmibe vezet, hanem egy fehér lyukként átfordul, vagy akár egy új univerzum születési pontjává válhat. A fekete lyuk nem végpont, hanem egy új kezdet. És most kapaszkodj meg, ez a gondolat összecseng azzal, amit az ősrobbanásról is feltételezhetünk. A klasszikus kozmológiai modellek szerint a világegyetem 1380 millió évvel ezelőtt egy szingularitásból indult ki. Egy végtelen sűrűségű, végtelen hőmérsékletű semmiből. Ez persze eléggé nehezen értelmezhető. Mit jelent, hogy előtte nem volt semmi? És miért volt pont akkor a kezdet? A Hurok kvantumgravitáció egyik legizgalmasabb alkalmazási területe a loop kvantumkozmológia, azaz Hurok kozmológia. Ez az elmélet nem egy klasszikus téridőn futtatja az univerzumot, hanem a téridőt is kvantált struktúraként kezeli már a kezdet-kezdetén. És ez egészen döbbenetes eredményhez vezet. Az ősrobbanás nem egy kezdet, hanem egy átmenet. A kutatások szerint a világegyetem nem a semmiből bukkant elő, hanem egy előző összehúzódó fázisból pattant vissza. Olyan, mint egy rugó, amelyet összenyomtak, de nem engedték szétpukkanni, hanem egyszer csak bum, visszaugrott. Ezt a folyamatot nevezik quantum bounce-nak, azaz kvantum visszapattanásnak. Az idő tehát nem kezdődött el az ősrobbanásnál, hanem folytatódott. Másképp, más struktúrákkal, de nem a nulláról. Ez persze nem csak elméleti játékszer. Egyre több jel utal arra, hogy a kozmikus mikrohullámú háttérsugárzásban, a világmindenség ősfényében lehetnek apró nyomai ennek a korábbi kvantumuniverzumnak. Egyenlőre nem tudjuk bizonyítani, de a lehetőség reális. És még egy meglepő vonatkozás, a fekete lyukak entrópiáját is meg tudjuk számolni a Hurok kvantumgravitációval. Hawking szerint a fekete lyukaknak van hőmérsékletük és elpárolognak. De honnan jön az entrópia? A Hurok elmélet szerint a fekete lyukak horizontja kvantált felület. Olyan kis területekből épül fel, mint apró mozaik darabkákból. És ezek a darabkák állapotai adják ki az entrópiát. Ez óriási siker, mert először sikerült statisztikus fizikai módon levezetni a fekete lyukak entrópiáját egy kvantumgravitációs elméletből. Összefoglalva, a Hurok kvantumgravitáció nem csak filozófiai vagy matematikai kíváncsiság, hanem eszköz arra, hogy választ adjunk a fizika legsötétebb rejtélyeire. Fekete lyukak, ősrobbanás, szingularitások, ezek a határok már nem megközelíthetetlenek, hanem feltérképezhetők, ha elég bátrak vagyunk újra értelmezni, mit is jelent tér, idő és valóság.
A téridő nem egy színpad. A téridő a szereplő maga, és ha kvantált, akkor a dráma is kvantum szinten zajlik. Ott, ahol minden végtelen helyett csak lehetőség, minden pont helyett csak kapcsolat létezik. Milyen típet ad a hurokgravitáció a valóságról, és hol tartunk most? Mi marad a világból, ha minden háttér eltűnik? Amikor egy elmélet a tér és az idő szerkezetéhez nyúl, valójában a valóság legmélyebb rétegeit feszegeti. A hurok kvantumgravitáció nem pusztán egy új matematikai modell, valójában radikális átrendezése annak, amit a világról gondolunk. Ebben a képben a tér nem passzív háttér, hanem aktív résztvevő. Az idő pedig, az idő talán nem is létezik önállóan, csak események és kapcsolatok léteznek. Találkozások. Ez az elmélet azt mondja, a világ hálózatokból áll, nem atomokból, nem részecskékből, hanem csomópontokból és kapcsolatokból. A valóság szövete nem folytonos, hanem darabos. Mintha a világ egy Lego készletből állna, csak épp a Lego darabkák nem műanyag kockák, hanem kvantumállapotok, amelyek téridőt és eseményeket hoznak létre. Ez a hálószerkezet, a spin hálózat nem egy térben van, hanem ő maga a tér, ahogyan mi érzékeljük. Csak ezeknek a csomópontoknak az illúziója. Egy emergens jelenség, mint a szivárvány, valós, de nem megfogható. És ez nem csupán költői kép. Ez az elképzelés mélyen beágyazódik a kvantummechanika és az általános relativitás elveibe. Ha mindkét elméletet komolyan vesszük, akkor nem lehet megúszni a következtetést. A téridőnek kvantumos és hálózatszerű szerkezete van. Nem csak az anyag, nem csak a fény, de maga a tér is darabos. És ami talán a legmeglepőbb, minden mozgás, minden időbeli változás ebben a hálózatban valójában csak kapcsolatváltozás. Mint egy közösségi háló, ahol a barátságok újrakötése maga az idő. De akkor mi a szerepünk ebben a hálóban? A hurokgravitáció filozófiai üzenete nem kevésbé radikális, mint a fizikai. A valóság nem abszolút struktúrákra épül, hanem relációkra. Nincsen világ önmagában, csak világ valakihez képest. Minden esemény, minden téridő szerkezet megfigyelőtől függ. A valóság nem egy független gépezet, inkább egy interaktív történet, amit az anyag, a fény, a tér és az idő együtt írnak. A kérdés persze az, mennyire biztos mindez. Hol tart most a hurokgravitáció? A válasz lenyűgözően messze, és mégis elképesztően messze a végső megoldástól. Elméleti szinten a hurokgravitáció konzisztens, háttérfüggetlen kvantumgravitációs elmélet. Belső szimmetriákkal, pontos matematikai struktúrákkal, és olyan eredményekkel, mint a fekete lyuk entrópia, az ősrobbanás kvantumos leírása, vagy a téridő granularitása. Ez hatalmas teljesítmény, ugyanakkor a kísérleti igazolás még várat magára. Egyelőre nincs olyan mérés vagy megfigyelés, amely biztosan hurokgravitációs hatást mutatna. Még nem látjuk a tér kvantumhabját, még nem érzékeljük a Steinfon világ rezdüléseit, de ez nem jelenti azt, hogy nem léteznek, csak azt, hogy a világ szövetéhez képest mi még óriások vagyunk. Túl nagyok, túl lassúak, túl hétköznapiak. Az elmélet fejlődik, nem egyedül. Más elméletek is vannak. Húrelmélet, causal-set elmélet, aszimtotikus biztonság, kísérleti ötletek a gravitáció kvantálására. De ezek között a hurokgravitáció egyedülálló abban, hogy nem igényel háttértéridőt. Nem egy előre megrajzolt színpadon játszik, hanem maga írja meg a színpad gerendáit is. Talán ez a tudomány igazi ereje. Nem csak válaszokat ad, hanem új kérdéseket is föltesz. Nem zárja le a világot, hanem kinyitja. Milyen képet ad tehát a hurokgravitáció a valóságról? Egy világot, amely nem rögzített, hanem alakuló. Nem passzív, hanem élő. Nem struktúra, hanem történet.
Egy háló, amelyen keresztül mindannyian kapcsolatban állunk. Nem csak egymással, hanem magával a térrel, az idővel, a létezéssel. És ez nem science fiction, ez a tudomány. Csak most tanulunk újra kérdezni. Köszönöm, hogy ma is velem tartottál ebben a kalandos felfedezésben. A tér, az idő és a valóság legmélyebb szintjein barangoltunk. Ha úgy érzed, sikerült újat mutatni, vagy esetleg valami megmozdult benned ezzel kapcsolatban, írd meg bátran a gondolataidat a kommentek között. Nagyon kíváncsi vagyok, te hogyan képzeled el a világ szövetét, és mit gondolsz, valóban darabos-e a téridő? Ha szeretnél még több ilyen mélymerülést a tudomány határvidékére, és támogatnád a munkám, csatlakozhatsz a csatornatagok közé is. Ezzel nem csak extra tartalmakhoz jutsz, hanem segítesz életben tartani ezt a tudományos küldetést. Ne felejts el feliratkozni, ha még nem tetted meg, és nyomd meg azt a kis harangot is, hogy ne maradj le a következő utazásról sem. A NetTanár csatornán rengeteg izgalmas videót találsz még. Kvantummechanika, ősrobbanás, tudat vagy épp a semmi természetrajza. Nézz szét és fedezd fel. Mennyi csoda rejtőzik még az univerzumban. Találkozzunk a következő videóban. Addig is maradj kíváncsi és fedezd fel a világ csodáit. NetTanar. Stay curious and discover the wonders of the world.